is indítjuk. No. A játék szerint még nagyon az elején vagyunk. Oké. Itt vagyunk Holmes szobájában. Wiggins did a good job. Eljött hozzánk az előző részben egy gyerek, aki az apját keresi, és ennek ügyében dolgozunk. Brave Toby, the best nose in the British Empire. Néhány dolog így ismerőse lehet így a filmekből, könyvekből, akármiből. Ő itt Watson, hűséges társunk és a legjobb orvos az angol birodalomban. Ilyen szegény kutya, akivel állandóan valamit csinált Holmes. My analysis table. It's useful for my work. Ha láttátok a Robert Downey Jr. féle Sherlock Holmes-t, abban például beadott neki valami altatófélét, amivel azt tesztelte, hogy hogyan lehet valaki úgy halott, hogy közben él, de az emberek szívleállást tapasztalnak nála, és így oldotta meg az ügyet az első részben. Hogy hívták az ellenséget? Black, mindegy. Nem fog eszembe. A map of London and its surroundings. Hello, Csukszi. Could be useful. Hello, Cooperative Gamer, sziasztok! Jó reggelt nektek is! Üdvözöllek titeket, köszi! A map of London and its surroundings. Na most nézzük már meg, hogy hol tartunk. Igen, examine the item brought in by Wiggins. Investigate the disappearance of Toby father of George Hurst. George Hurst után lényegében őt keressük. Az ő eltűnése után nyomozunk. Jó, nézzük meg a mappot. Most nem ír egyiknél semmi ezért. Hogy hova kéne menni, úgyhogy lehet, hogy itt a tárgyak között kell keresgélni. Ez egy háznak a címere lehet. Search Archives. De hol? Milyen archívumban kell keresgélni? Ó, meg is van. 1880. That's not the one I need. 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 Jó, akkor így végignézzük. 1880 az nem nyert. 81. First World War comes to That's not the one I need. Tuskegee Institute opens. That's not the one I need. Nem valami házzal kapcsolatos ez, de végigmegyünk legalább rajta. That's not the one I need. International Contact. That's not the one I need. Okay. 82. That's not the one I need. That's not the one I need.
That's not the one I need. That's not the one I need. Kettős gyilkosság a Baker Street-en. Ez volt, akkor 1953 jön. That's not the one I need. That's not the one. That's not the one I need. That's not the one I need. 84. That's not the one I. That's not the one I. That's not the one I need. That's not the one I need. 85. That's not the one. That's not the one. That's not the one. That's not the one I need. That's not the one. That's not the one. That's not the one I. That's not the one I need. That's not the one. That's not the one I. That's not the one I. That's not the one I need. 88. That's not the one I. That's not the one I need. Itt írja hasfelmetsző jacket is. That's not the one I need. That's not the one I need. Közben a Big Ben óránkénti harangozását hallhatjuk. That's not the one I. That's not the one I. That's not the one I need. That's not the one I need. 1890. That's not the one I need. That's not the one I. That's not the one I need. That's not the one I need. That's not the one I. That's not the one. That's not the. That's not the one I need. Picture of Dorian Gray. Hogy ilyenkor lett volna megírva a történet? That's not the. That's not. That's not. That's not the one I. That's not. That's not. That's not. That's not the one I need. Vagy remixeljük, most amit mondani akar. That's not the one I. That's not. That's not the. That's not the one I need. Studios. How nem? That's not the one I need. That's not the one I. That's not the. That's not. That's not the one I need. Most el vagyok rakva. History. That's not the one I need. That's not. That's not the one I need. That's not the one I need. That's not the one I need. Csak hogy kizárjunk minden esetőséget. Mint ahogy mondják is, van az a mondás Sherlock Holmes-tól pont, hogy ha egy nyomozás során kizárunk minden logikus lehetőséget, ami megmarad, legyen az bármilyen valószínűtlen is, az lesz a megoldás. That's not the one. That's not the. That's not the. That's not. That's not the one I need. Ezért most mi kizárunk minden logikus és nem logikus That's not. döntést That's is. not. That's not. That's not the one I. Jó, meg volt a technology. That's not the one I. Volt az előbb. Medicine. That's not the. Se, That's de not- azt hittem History-nál lesz a that's- cím, mert That's not the one I. botany. That's not the one I need. That's not. That's not. That's not the one I need. Marks and symbols. Out one. The coat of arms of the Marsh family. Yes. Nowadays, the representative of this family is Lord Edward Marsh, the well-known benefactor. He provides the poor people the Whitechapel with provision of armed coats, etc. Tehát van ez a Marsh család, azon belül is van Edward Marsh, aki hát ha jól értem, akkor Whitechapel
ugye az London legrosszabb környéke, ahol a legszegényebbek élnek, és ott volt hasfelmesszéseknek is rá, tehát ott gyilkolt. Hogy elméletileg ez az Eldrád Mars itt Whitechapelben a szegény embereken segít meleg ruhákkal, meg ilyesmikkel. Tehát elvileg jó emberről van szó. És hogy ő az alapítója a Special Education programnak, ami a szegény embereknek lehetőséget ad a tanulásra. Remélem, hogy ez nem csak valami Here it is. So this man could be Lord Marsh. Huh. A lord who hangs around in a public house. Let's pay a visit to Lord Marsh. We'll pretend that we're interested in his charitable activities. Na hát akkor meglátogatjuk Marsh bácsit. Mr. Holmes, you have a visitor. Oh, just ask him to wait. I'm afraid that won't be possible. This young lady refuses to wait for anything. Adler. What? Father! Caitlin! Miss Caitlin's boarding school was flooded. Everyone was sent home. As if it could smell any mustier. Father. My word, how is Yeah, it that is possible right. that you have grown up so fast? You'll be staying. Wherever will we put you? Holmes, I'll give her my room, of course. What do you have to say, Kate? You're on a new case. A respectable lady who's being blackmailed? Or is it a love story between a prince and a suffragist? However did you guess? You will tell me, won't you, Father? We'll see. If you behave. All right then. Have fun. I'll go and unpack. Will you help me, Mrs. Hudson? Adler az anyuka? Na mindegy. Mrs. Adler, Miss Adler ugye Holmes nagy szerelme, és egyben az a nő, aki egész életében átverte őt. Mindig, ha azt a részt így nagyjából ismeritek a Sherlock Holmes történetekből, hogy volt a Moriarty, nagy ős ellenség nevezés. A történetek szerint elvileg Adler összejátszott vele is. De ez csak a filmben tűnik úgy, nem tudom, hogy a könyvekben mennyire van ez így, nem olvastam sajnos őket még. Viszont most ez nagy kérdés nekem, hogy oké, itt van Holmes, aki mindenféle kapcsolattól mentesítve szeret lenni, és van egy gyereke. Kate Holmes. Értitek, mint a szupermodell. Na mindegy. De hogy ki lehet az anyuka? Ez nagy kérdés számomra. Meg az, hogy ez a Holmes sose tud felöltözni rendesen, mert hogy állandóan ilyen a lógott Husentróger van rajta, tehát ilyen nadrágpánt. Ez a pizsomaként szolgáló fehér ing, azt csókolom. Azt szeretem Marshához. Tudunk. Tökéletes. Na. És mi a helyzet veletek egyébként?
Csúkszi, ha már gondolod, akkor rárepülhetünk majd a Strongholdra. Holmes, about Caitlin. Yes? She has grown up, hasn't she? Don't you think it's time to tell her? To tell her what, Watson? Well, about her father. Never. Absolutely never. Do you hear me? Holmes, you were responsible for the death of her father. You owe her the truth. She is old enough now. I would lose her. Can't you see that? She must never know, Watson. Is that clear? Holmes. It won't and can't happen. Tudtam, hogy nem az igaziatta. Tehát Watson azt mondta, hogy mi vagyunk a felelősek a lány igazi apjának a haláláért. És mi akkor így felneveltük a gyereket ezek szerint, és nem akarja elveszíteni Holmes a lányt, ezért nem akarja elmondani az igazságot. Hát, és innen lesznek a bonyodalmak, és szerintem a gyerek az valahogy rájön. Come in, please. Tehát, hogy jó nevű család, és Good day, gentlemen. Welcome to my home. How may I help you? Good day to you, Lord Marsh. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. hát a vörös szám most így, szerintem a feels unwell lehet, szóval nem jól érzi magát. Volt. Strong painkiller. Igen. Az orvos az a tagja a vadászklubnak. A gazdagoknál ez elég gyakori, hogy mindenféle ilyen hobbinak csinálnak egy klubot, amit csak a gazdagok tudnak vetni, és bizonyos tagsági díjként beléphetnek, akiket beengednek. Jó, megalkottuk a karaktert. Ruben Fisher az orvos. Ő egyébként a személyi asszisztense is Lord Marshnak, aki leírja, hogy bizonyos időközönként a nap folyamán mit kell csináljon, kivel kell találkozzon, meg ilyenek. I hope we're not disturbing you. You are with your physician? Yes, this is Dr. Reuben Fisher. But no, please, I'm intrigued by your visit, Mr. Holmes. I'm glad to hear it. The last thing I'd wish is to upset the patient.
Lord Marsh, can I just say that I admire all of your efforts in assisting the poor of London? Yes. It is a war that we must fight, on our streets and now too from my home. You must surely have noticed those bags full of items, clothing and books for the unfortunate. That is inspirational. At my own humble level, I too try my best to support those in need. I thought perhaps that I could be of some assistance. I don't see why not. I already have the valuable assistance of Dr. Fisher, who happens to be my personal physician. Forgive me, Lord Marsh, you're looking very pale. Might I offer Dr. Watson's assistance? That is kind of you, but I feel confident that I can provide Lord Marsh with the care that he requires. How long have you been like this, my lord? I'm fine, Dr. Watson. Don't fuss. It's only influenza. I'll be better in a few days. I can feel it already. It's curious. Your face seems familiar to me, Doctor. Oddly, I'm associating it with Whitechapel? Well done. You are right. I do occasionally frequent a few hostelries over there, would you believe it? Not that I am a drinker. But there, dressed as a working man, I can approach the other fellows to see if they might be interested in a special job. A special job? May I ask what you're referring to? Certainly. Since Lord Marsh began his special education program in 1889, he foresaw that such people would need an occupation of some kind. And so, with or without education, we propose these opportunities to work with Lord Marsh. It offers the less fortunate a chance to help make London a better place. That's remarkable. Tehát akit nem tud Yes, tanítani, az indeed. dolgozik In order más. to truly see, one requires vision, yes? But also insight. And Lord Marsh has believed this since he was a child. Oh, Dr. Fisher makes it all sound so romantic. Let's close this topic. Jó. Nézzük, miben élünk. Pay a visit to Lord Marsh. Igen, ez meg volt. Ez meg micsoda painkiller. There is an open package of powerful painkillers on Lord Marsh table. Igen, tudjuk. Oké. Igen. Jó. Lord Marsh believes that he can help all these poor people. I'm intrigued by the special education program. Na, akkor nézzünk kicsit körbe. Our courtroom club to celebrate the horseback riding, exploration and hunting. Lord Marsh, hunting with his friends. Ah, my dear comrades, Lord Collins and Lord Harrington. If it wasn't for this godforsaken English malady, I'd be... All in due time, my lord. Last year, 3 orphans were put through medical college. Thanks to Lord Marsh and the special education program, a great many poor people will have a second chance in life. Kedves Lord Marsh, ez itt egy hát kiválasztott lista azokról, akik a különleges oktatási program része lehetnének októbertől. Looks to be very promising. Ez egy nagyon ígéretes program. És akkor itt van 5 név, nem 4, de 5. Patrick Tanner, Thomas Kelly, John Strawbridge, William Thatcher és Reginald Stafford. I've never heard of this man. I've never heard of this man. John Strawbridge. I've seen this name before. It was on a missing persons poster. I can't quite work it out. Do you have any idea as to the number of people who might owe you their lives? Oh, don't embarrass me, Mr. Holmes.
but indeed these people have become like a family to me. That would be a fairly large family, I imagine. Yes, the list would be longer than any of your short stories. As for how large, well, Fisher is the one who keeps record. Might we take a glance at the list? I regret that is impossible. It is confidential. I stand firm upon that point, Mr. Holmes. I quite understand. We'll most certainly send a donation towards your educational program. I shall take my leave then. I thank you both and I wish you all the very best, gentlemen. Likewise, Mr. Holmes. Jó, akkor úgy néz ki, hogy ezzel meg is volnánk. Aid for the paupers of Lambeth Workhouse. Humanitarian aid for an orphanage. Bags full of food. It appears that Lord Marsh spent a great deal of his money on aid. A provision dealing with the paupers of one. Jó. Várjál, már nem ez a ház volt az, ahol bemásztunk a gyerekkel? De. Itt van a hasadik. Ide követte a csávó. Csak nem bírt be milyen házba. Tudnánk, hogy ki az a szakállas ember, mert azt követte. Azt a kis bajaszos embert. Nem szól kell menni. Még van nekünk egy ilyen. It's shut tight. Menjünk el a Whitechapelbe, aztán megnézzük, hogyha az ott nem sikerül, és egyik iránynál sem mutatja, hogy merre kell menni. Akkor új tervet eszelünk ki. Már nem annyira. No gods, no masters. Dump the bosses off your backs. Mi a helyzet?
Holmes, we need to help poor Tom. Igen, segítenünk kéne Tomnak. De nem tudom, hogy most már kéne tovább menni. Ezt át lehet most alakítani Holmesot. Hát ez eléggé teljesen máshogy néz ki, úgyhogy ez jó lesz. Ez nagyon nem Holmesos. Kis kopasz szakállas Kratoszt csináltunk belőle. My analysis table. It's useful for my work. Brave Toby, best nose in the British Empire. Kate wouldn't like it if I entered her room without her knowledge. Hát jó, hát akkor azt írja, hogy menjünk el a Horst házba, Horst Fuchsékhoz, és meg kell nézni, hogy mit nem találtunk meg eddig. Na. My mother, sir. She died when I was very young. My father told me what she was like, but that's all I have. I'm sorry, Tom. My mother left me when I was very young too. Hearst covered his bills ahead of time, thus providing Tom with security and sustenance. Ezt az egy kis papírt nem néztem meg. Most mit írok a nál? Investigate the disappearance of Tom First. Mr. Holmes, do you have any news about my father? Tom, not so fast. I wanted to ask you if you remember your father mentioning anything about a special education program. An education program? No, he only talked about a special job. What's this box, Tom? Oh yeah, I just found it, Mr. Holmes. It was ever so well hidden. I've no idea why. Well done, my boy. It could prove very helpful. A ramrod to clean a rifle. This oil can also be used on weapons. Wolfjack. Looks like a military badge. Tom, does your father own a rifle? A rifle? No. If he had, he would have shown it me. I'm sure that he wouldn't have shown it you. I need to find this rifle.
az fegyvertisztító volt, a fegyvercserélőből eldugtad is. Legalábbis azt hiszem. És az olaj, fegyvertisztító olaj. This scrap of cloth was used to oil a firearm. De... Tom, does your father have any other property? Valakit le akart No. lőni? Well, at least I don't think so. I have to take Toby. He'll take a sniff of the oil, and we'll find that rifle. Aha. Úgy érzem, hogy vissza kell menni a kutyánkhoz, mert ez ki tudja szabolni. Azt nem kell nekünk. Kéves mondatomhoz, oké. Akkor menjünk vissza a lakásba. Na szavaztok. Bár mielőtt azért egy normális kézimicskát választunk Holmesnak, ez csak kipróbálva volt. Igen. Jaj. Az igazi Holmesos kalap. Ez úgy néz ki, mint Ernest Hemingway. Ám is. Oké. Szemüveggel picit jobban néz ki Holmes. Szerintem. Jó, akkor hagyjuk egyelőre így. A normális haja, a szemüveg és szakál. Ez lesz az. Toby. Jó kis Toby. Come on, Toby. It's time for you to earn your keep. Watson? I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health. Toby hova ment? Lassan körvonalazódik az ügy. Search, Toby, search. Ó, és mi vagyunk most a kutya? Beszarok.
It's only a garden shed. Let's go on. It's only a garden shed. Let's go on. Köszi Tóbiás. Pile of rubbish. Tom's photograph. Let's try to get inside. News clippings on... A Daily Mirror. Arról ír, hogy Lord Marsh barátjával Collinsszal és Harringtonnal találták ki ezt a education programot, igen, amit eddig is tudtunk. Jó, új dolog. Let's compare this list with the evidence that we found earlier. This is the list of selected participants for October's special education program.
According to this poster, John Strobridge is missing. Let's compare them with people from Hearst documents. Thomas Carey originalt. This man appears in both documents. All the people in Marsh's document are marked and dated in George Hearst's files. Levél a gyerekének. És akkor sokkal összerakni. Szóval, nézzük. Ezt nem tudjuk sajnos összekapcsolni. Special job mentioned George Hearst is not connected with special education program. Connection George Hearst special job and Lord Marsh special are somehow connected. Stood no chance returning from his special job. Therefore he wrote a farewell letter to Tom. Tehát tudta az apuka, hogy nem fog visszatérni a különleges munkából, amit ajánlottak. Ezért írt egy levelet a fiának. De nem adta oda neki. Tehát van esélye, hogy még él. Oda akarta adni, hogyha biztosan tudta volna, hogy egy
eléggé csalódott levelek. Amiben azt írja le, hogy az, hogy katonai szolgálatban voltak a háborúban, semmit nem ér az országnak, és hogy korábbi szemétként várnak velük. Itt a parancs, hogy királynő nevében katonai szolgálatra kérik. Nem tudom, ez nektek. Mi ez? Ott van elég sok katona, és mindegyiknek valami hozzátartozója lehet ott. És ez micsoda? A map of Epping Forest. Search archives. Akkor lehet, hogy meg vissza kell menni a... Na nézzük meg. Aztán szerintem ez a rész így előre lehet, hogy ennyi lesz. De meglátjuk. That's not the one I... That's not... That's not... That's not... That's not... That's not the one I need. That's not the... That's not the... That's not... That's not the one I need. That's not the one I... That's not the... That's not... That's not the one I... That's not the one... That's not the one I need. That's not the one I need. That's not the one I... That's not the one I need. Valami katonai dolgot keresek. That's not the one I need. That's not the one I need.
That's not the one I need. That's not the one I need. That's not the one I need. That's not the one I... That's not the one I... That's not the one I... That's not the one I need. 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 That's not the one I... That's not the... That's not... That's not the one... That's not the one I... That's not... That's not... That's not... That's not... That's not the one... That's not... That's not... That's not... That's not... That's not the one I need. Na, szerintem minden esetre ez a rész ennyi lenne. Innen fogjuk folytatni, hogy megtaláljuk ezt a Wolf Jack Military Badge-nek az értelmét. Remélem tetszett ez a rész a Sherlock Holmes Devil's Daughter végigjátszásból. Jövök majd a következő résszel. Most már gyakrabban lesz PC stream. Kicsit elmaradt ez a utóbbi időben. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, ha nem, akkor dislike-ot. De a véleményeknek és kommenteknek mindenképpen örülnék. Ha új vagy, akkor iratkozz fel, kérlek. És legyen szép napotok, jó hétvégét, következő végigjátszásban találkozunk. Sziasztok!